parancsaik visszhangja ezrek halálos ítélete volt. De 1946-ban Európa elszenesedett romjai között a náci hóhérok sorsa örökre megváltozni készült. Nemzetközi bíróságok és életfogytiglani cellák helyett bűnözőként, tömeggyilkosként végezték ki őket nyilvános tereken, ugyanazon népek szeme láttára, akiket megpróbáltak kiírtani. A tábornokok, az SS tisztek, a náci terror építészei. Megfosztották őket arroganciájuktól, megbilincselték, és könyörtelenséget nem ismerő bíróságok elé állították őket. Tudták, hogy nem lesz fellebbezés, hogy semmilyen berlini iroda vagy dél-amerikai menedék nem mentheti meg őket. Egyesével kapták vissza azt a brutalitást, amelyet áldozataikra zúdítottak. De vajon igazságszolgáltatás volt ez? Vagy brutális bosszú? Hányan fizettek az életükkel, és hányan tudtak az árnyékban elmenekülni? Mi lett végül a harmadik birodalom legrettegettebb embereinek sorsa? A Minszki per, a belaruszi hóhérok üldözése. 1944 nyarán, miközben a vörös hadsereg könyörtelenül nyomult nyugatra, a német megszállás utolsó bástyái a Szovjetunió területén kezdtek összeomlani. Fehér Oroszország, amely 3 éven át a náci megsemmisítési politika laboratóriumává vált, kitört az árnyékból eltörölhetetlen sebekkel. A belarusz terület Európa egyik legbrutálisabb megszállását szenvedte el. Minden negyedik lakosa elpusztult a német uralom alatt. A belarusz föld, amelyet rögtönzött tömegsírok és hamuvá égett falvak borítottak, némán őrizte egy szisztematikus pusztítás kampányának tanúbizonyságát. Egész falvakat töröltek el a térképről, lakóikat lemészárolták, vagy kényszermunkára hurcolták. Fehér Oroszország erdői, amelyek hagyományosan menedéket és megélhetést jelentettek a helyieknek, tömeges kivégzések helyszínévé, valamint a német hadigépezet ellen az egyik legelszántabb ellenállást jelentő partizán mozgalom bázisává váltak. Amint a szovjet csapatok 1944 nyarán a Bagrácion hadművelet során beléptek Fehér Oroszország területére, módszeres vadászat kezdődött a pusztítás felelősei után. A szovjet offenzíva elsöprő előrenyomulása során számos német tisztet ejtettek foglyul, akik nem tudtak időben elmenekülni. A foglyok között kulcsfontosságú személyek is voltak, akik a felperzselt földpolitika és különösen kegyetlen ellenszegülés ellenes műveletek végrehajtását felügyelték a polgári lakossággal szemben. A szovjet felsőparancsnokság felismerte annak szimbolikus jelentőségét, hogy a bűnök elkövetésének helyszínén történjen a per, és tudatos döntést hozott. Nem minden elfogott tisztet küldenek Moszkvába vagy a szibériai gulágokra. Néhányukat ott helyben, Minszkben, a feldúlt szovjet-belarusz köztársaság fővárosában fogják bíróság elé állítani. Ez a döntés nem csak jogi logikát követett, hanem mélyen politikai szükségszerűséget is tükrözött. Megmutatni a helyi lakosságnak, hogy a szovjet igazságszolgáltatás visszatért, és a hóhérok ott kapják meg büntetésüket, ahol a bűneiket elkövették. A szovjet igazságszolgáltatási gépezet lélegzetelállító tempóban kezdte összegyűjteni a bizonyítékokat. Tömegsírokat tártak fel orvosi bizottságok felügyelete alatt. A lerombolt falvakat aprólékosan dokumentálták. A túlélők, akik még mindig megdöbbenve éltek évek leírhatatlan terrorja után, részletes tanúvallomásokat kezdtek tenni az általuk látott borzalmakról. A német egységektől lefoglalt írásos parancsokat, kivégzési jegyzőkönyveket és hadműveleti jelentéseket lefordították és bizonyítékként katalogizálták. 1945. decemberében, miközben Európa még mindig próbálta feldolgozni a háború pusztításának nagyságrendjét, és a náci vezetők éppen Nürnbergben álltak bíróság előtt, Minszk készült saját elszámolására azokkal a hóhérokkal, akik Fehér Oroszországot hatalmas megsemmisítő táborrá változtatták. Az elkövetkező bírósági eljárás több volt, mint egyszerű per. A Szovjetunió első kísérlete volt arra, hogy jogi választ adjon egy olyan lakosságnak, amely mindent elveszített a német megszállás alatt. A szovjet hatóságok szimbolikus jóvátétel aktusává alakították a pert. Az előkészületek aprólékosak voltak. A tárgyalásra a Minszki tisztiházban került sor, az egyik utolsó éppen maradt jelentős épületben, egy olyan városban, ahol az épületek több mint 80%-a elpusztult. Ez a helyszín nem csak a szükséges teret biztosította egy ilyen horderejű eljáráshoz, hanem a már megkezdett szovjet újjáépítés szimbólumát is jelentette. Ahogy a foglyokat külön erre kijelölt minszki létesítményekbe szállították, a helyi lakosság hitetlenkedéssel és visszafolytott várakozással figyelte az eseményeket.
Sok belaruszi számára azoknak a német tiszteknek a látványa, akik most hatalmuktól megfosztva, ítéletre vártak, elképzelhetetlen változást jelentett abban a rendben, amelyet a megszállás éveiben ismertek. Azok az emberek, akik rettegést keltettek, most fokozatosan annak bizonyítékává váltak, hogy a természetes rend helyreállt. A hóhérok lettek az elítéltek. A szovjet sajtó elkezdte előkészíteni a terepet a példás perként bemutatott eseményhez. A Pravda és az Izvestia külön tudósítókat küldtek, a moszkvai rádió pedig napi közvetítéseket készített Minszkből. Az üzenet világos volt. A minszki per mérföldkövet jelent majd az igazságszolgáltatásban a szovjet földön elkövetett bűnökért, és figyelmeztetésként szolgál minden lehetséges jövőbeni agresszor számára. 1945. december 15-én este, amikor a részben újjáépített Minszket beborította a tél első hava, minden készen állt a per kezdetére. Az NKVD őrei által őrzött vádlottakat a tisztiház alagsorában kialakított külön cellákba helyezték. Másnap reggel nem csak egy katonai bíróság, hanem egy egész nép ítéletével kellett szembenézniük. Egy népével, amely túlélte az eltörlés szisztematikus kísérletét. A vádlottak. Tábornokok, SS tisztek és Wehrmacht officerek. 1945. december 16-án hajnalban 14 férfit kísértek ideiglenes celláikból a minszki tisztiház főtermébe. A kontraszt szembetűnő volt. Akik egykoron ezekben az utcákban a német egyenruha által biztosított teljhatalommal jártak. Most lehajtott fejjel, szovjet őrök között haladtak a vádlottak padja felé. A fővádlottak között volt Johann Richard tábornok, a 267. gyalogos hadosztály parancsnoka, akinek emberei 1943 tavaszán hajtották végre a Cottbus hadműveletet. Parancsnoksága alatt több mint 6000 civil halt meg, és további 15 000-et hurcoltak kényszermunkára a partizánokkal való állítólagos együttműködés elleni hadjárat során. Az elfogott dokumentumokban Richard számokat a német rendszerre jellemző bürokratikus hűvösséggel jelentette, az akció sikerét a semlegesített ellenséges elemek számában mérve. Mellett ült Gottfried von Erdmannsdorf, Wehrmachtos tábornok, aki a stratégiai utak mentén elrendelte az úgynevezett halott zónák létrehozását. Parancsai alapján 10 kilométeres körzetben tucatnyi falut evakuáltak és pusztítottak el rendszeresen, lakóikat gyakran lemészárolva, hogy ne nyújthassanak menedéket vagy ellátmányt a partizánoknak. A bíróság előtt bemutatott dokumentumokon az ő aláírása szerepelt azon utasításokon, amelyek szerint minden polgári jelenlétet véglegesen el kell távolítani a kijelölt zónákból. Mellettük ült az SS Obersturmbannführer Friedrich Jeckeln is, aki személyesen irányította több speciális akció végrehajtását a belarusz zsidó lakosság ellen. Irányítása alatt az Einsatzgruppék több mint 30 000 zsidót végeztek ki csupán a minszki régióban. Az összegyűjtött tanúvallomások szerint Jeckeln személyesen vezette az akciókat, kidolgozva a róla elnevezett módszert. Az áldozatokat tömegsírok szélére állították, így maximalizálták a kivégzések hatékonyságát és a sírhelyek kihasználását. A vádlottak padját alacsonyabb rangú, de konkrét bűncselekményekért felelős tisztek is betöltötték. Hans Haltermann százados, a Trostenecsi koncentrációs tábor parancsnoka, ahol több mint 200 000 ember vesztette életét. Kurt Petersen őrnagy, a helyi segédalakulatokkal kapcsolatot tartó tiszt, akik néhány legbrutálisabb vérengzésben vettek részt német felügyelettel. Karl Langut hadnagy, közigazgatási tiszt, aki 1941-42 telén megszervezte az élelmiszerek elkobzását, egész közösségeket ítélve éhhalálra a haszontalan szájak csökkentésére irányuló politika jegyében. A vádlottak arca eltérő hozzáállást tükrözött a rájuk váró bírósági eljáráshoz. Néhányan, mint Richard, egyenesen ültek, kifejezéstelen arccal, mintha továbbra is katonatisztként végeznék kötelességüket. Mások, mint Jeckeln, idegkimerültség jeleit mutatták hónapokig tartó kihallgatások után. Néhányan, főleg az alacsonyabb rangú tisztek, őszintén rémültnek tűntek, talán tudatában annak, hogy az általuk felsőbb parancsra végrehajtott tetteket most egyéni felelősségként vizsgálják. A korábbi hatalmi pozíciójukkal szembeni kontraszt teljes volt. A szovjet hatóságok által biztosított civil ruhákba öltöztetve, egyenruhák, kitüntetések és jelvények nélkül azok a férfiak, akik egykoron milliók élete és halála fölött döntöttek, most másokra bízták saját sorsukat.
A hatalmi szimbólumok hiánya és a megalázó vádlotti pozíció már önmagában szimbolikus igazságtételt jelentett a népnek, amely szenvedett uralmuk alatt. A vádirat egy katalógusa volt a megszállás borzalmainak. Szisztematikus kiirtási politikák végrehajtása a civil lakosság ellen, koncentrációs táborok létrehozása, tömeges túszkivégzések elrendelése, civilek kényszermunkára hurcolása, egész falvak szisztematikus megsemmisítése, szándékos éhínség politikák végrehajtása, kórházi létesítmények felhasználása betegek és sebesültek megölésére, valamint háborús módszerek alkalmazása, mint például a civilek emberi pajzsként való használata partizán ellenes műveletek során. Az ellenük felhalmozott bizonyítékok túlnyomóak voltak. A szovjet ügyészség gondosan több mint 10 000 oldalnyi dokumentációt készített elő. A vádlottak által aláírt parancsok képezték a vád magját. A visszaszerzett dokumentumok bürokratikus pontossággal részletezték a ellenséges elemek kivégzését, a munkaerő deportálását, valamint az ingó és élelmiszerjavak elkobzását. Az eredetileg a német tisztek által saját hatékonyságuk bizonyítására készített hadműveleti jelentések most vádló bizonyítékká váltak. Az írásos bizonyítékokon túl a túlélők tanúvallomásai emberi dimenzióval egészítették ki az eljárást. Több tucat tanú várta, hogy elmondhassa tapasztalatait. Egy nő a Hatinyi faluból, azon 628 belarusz falu szimbóluma, melyeket teljesen megsemmisítettek lakosaikkal együtt. Kész volt elmesélni, hogyan zárták be a katonák a lakókat egy pajtába, majd felgyújtották és lelőttek mindenkit, aki megpróbált elmenekülni a lángokból. Egykori Trostenecsi fogoly beszámolt arról a szelekciós rendszerről, amely eldöntötte, ki hal meg azonnal, és kikerül kényszermunkára a végkimerülésig. Egy belarusz orvos tanúskodott a különleges bánásmódról, amelyben az elfoglalt kórházak betegei részesültek. A vádlottak, szembesülve a bizonyítékok tömegével, előrelátható védelmi stratégiákat alkalmaztak. A legtöbben azzal védekeztek, hogy csak parancsokat teljesítettek, és önmagukat a katonai gépezet fogaskerekeinek állították be, amely fölött nem volt valódi befolyásuk. Egyesek megpróbálták a legsúlyosabb tettektől elhatárolni magukat, azokat speciális egységekhez, mint az Einsatzgruppékhez, vagy helyi toborzású segédalakulatokhoz kapcsolva. Néhányan azt próbálták bizonyítani, hogy a szélsőséges intézkedéseket a partizánok elleni háború jellege tette szükségessé. Egy dolgot azonban egyikük sem tudott tagadni: a tetteik dokumentált valóságát és azok következményeit. Egy régiót, ahol minden negyedik lakos meghalt. Miközben a per hivatalos megkezdésére készültek, a vádlottak nem csak a szovjet katonai bírósággal, hanem a történelem ítéletével és egy olyan nép tekintetével néztek szembe, amely túlélte kiirtásának szisztematikus kísérletét. Ítélet és büntetések. Amikor a hóhérok szembenéztek sorsukkal. 1945. december 16-án délelőtt 10 órakor, amikor odakint -15 fokos hideg tombolt, hivatalosan is megkezdődött a bírósági eljárás a belarusz területen elfogott német tisztek ellen. A minszki tisztiház főtermét az alkalomhoz igazították. Elrendezése hangsúlyozta a nyilvános és példamutató jellegét a tárgyalásnak. A bíróság emelvényen foglalt helyet a terem végében, a vádlottak jobbra, egy oldalsó padon, az ügyészek és tolmácsok balra, a terem többi részét pedig újságírók, hivatalos megfigyelők és gondosan kiválasztott közönség, túlélők és áldozatok családtagjai töltötték meg. A minszki katonai kerületi bíróságot A.F. Kostenko igazságügyi vezérőrnagy vezette, 2000-esi rangú bíró kíséretében. A vád képviseletét L.I. Drapkin kerületi katonai ügyész látta el, aki olyan eljárási stratégiát dolgozott ki, amely írásos dokumentumok bemutatását ötvözte a túlélők személyes tanúvallomásaival. A bizonyítékokat és a tanúbeszédeket váltogatva prezentálták, hogy az érzelmi hatást fokozzák anélkül, hogy csorba esne az eljárás jogi színvonalán. A vád hivatalos ismertetése, amely csaknem 2 órán át tartott az állítások részletessége és terjedelme miatt, után megkezdődött a vádlottak kihallgatása. Az ügyészség stratégiája az volt, hogy először az alacsonyabb rangú tisztek vallomásait hallgassák meg, konkrét tényeket és felelősségi szinteket megállapítva, mielőtt feljebb haladnának a parancsnoki láncban, ezzel demonstrálva a bűnök rendszerszintű természetét. Elsőként Karl Langut hadnagyot hallgatták ki, aki több vidéki járás gazdasági igazgatásáért felelt, és az élelmiszer rekvirálásokat irányította, amelyek szándékos éhínséget okoztak 1941-1942 telén.
A vád kérdéseire Langut úgy próbált reagálni, mint egy egyszerű közigazgatási hivatalnok, aki csupán végrehajtotta az utasításokat. Az ügyészség azonban bemutatott egy általa aláírt feljegyzést, amelyben az állt: a helyi lakosság logisztikai teherként kezelendő. Továbbá, hogy a nem szláv lakosság élelmiszerigénye nem veendő figyelembe az ellátási számításokban. Amikor az ügyész halálozási statisztikákat mutatott be a fennhatósága alá tartozó területekről, egyetlen járásban több mint 8500 civil halt éhen. Langut láthatóan elsápadt. Háborús helyzet volt, válaszolta erőtlenül. A csapatok ellátása élvezett prioritást. E válasz felháborodott morajt keltett a közönség soraiban, amit a bíró rendreutasítással próbált csillapítani. Ezután Hans Haltermann százados, a Trostenecsi koncentrációs tábor parancsnokának kihallgatása következett, amely során feltárták a legnagyobb belarusz megsemmisítő központ belső mechanizmusait. Haltermann eleinte azzal védekezett, hogy ő csak adminisztratív szerepet töltött be, és nem volt részese a napi működésnek. Ez a védekezés összeomlott, amikor az ügyészség bemutatta az általa aláírt parancsokat, amelyekben napi megsemmisítési kvótákat és a hatékonyság maximalizálására vonatkozó módszereket részletezett. Különösen terhelő volt egy jelentés, amelyben Haltermann lőszerkészlet növelését kérte, azzal indokolva, hogy a gázos megsemmisítési módszer kevesebb erőforrást igényel, de olyan létesítményeket igényel, amelyek ebben a szektorban nem állnak rendelkezésre. Amikor az ügyész közvetlenül megkérdezte tőle, tudta-e, mi történik azokkal, akik belépnek a táborba, Haltermann végül feladta védekezését. Mind tudtuk, hogy onnan senki sem jön ki élve, ismerte el alig hallható hangon. A parancsok világosak voltak, ez nem fogolytábor, hanem megsemmisítő tábor volt. A kihallgatás során az eljárási stratégia változott, amikor Friedrich Jeckelnt hallgatták ki, akinek SS rangja és közvetlen felelőssége a belarusz zsidó lakosság megsemmisítéséért az egyik legfőbb vádlottá tette. Másokkal ellentétben Jeckel nem próbálta tagadni részvételét. Hűvös, technokrata módjára ismertette az általa kifejlesztett kivégzési módszert. Az áldozatokat arccal lefelé kellett lefektetni az előző kivégzettek testére, így rétegesen töltötték fel a tömegsírokat, optimalizálva a helyhasználatot. Hatékony módszereket kellett kidolgoznunk, magyarázta nyugtalanító érzelemmentességgel. Parancsunk volt az egész zsidó lakosság megsemmisítésére, de korlátozottak voltak az erőforrásaink. Amikor az ügyész kivégzési fényképeket mutatott neki, és megkérdezte, érez-e bűntudatot, Jeckel egy mondattal válaszolt, amely örökre bevésődött a tárgyalás emlékezetébe. Én nem hoztam létre a rendszert, csak hatékonyan működtettem azt. Ahogy a per haladt előre a magasabb rangú tisztek felé, a védekezés egyre inkább az utasítások teljesítésére épült. Von Erdmannsdorf tábornok, akit a halott zónák kialakításáról kérdeztek ki, azzal érvelt, hogy ezek katonai szükségszerűségek voltak a partizánok elleni harcban. A keleti fronton folytatott háború nem követte a hagyományos szabályokat, mondta. Olyan ellenállással álltunk szemben, amely nem tett különbséget harcos és civil között. Az ügyészség erre válaszul bemutatta a Wehrmacht főparancsnokságának partizánokra vonatkozó utasítását, kiemelve, hogy von Erdmannsdorf saját kézírásával tett megjegyzéseket a margóra, melyek kiterjesztették a megtorlást minden gyanús lakosságra, függetlenül bármilyen konkrét együttműködés bizonyítékától. A legmagasabb rangú vádlottként Johann Richert tábornokot hallgatták ki utoljára részletesen. Védelme a katonai parancsnoki láncolatra, és arra épült, hogy háborús időkben lehetetlen megkérdőjelezni a parancsokat. Nem én határoztam meg a megszállási politikát, jelentette ki egyenesen ülve, mint aki még mindig szolgálatban lévő tisztnek tartja magát. Kötelességem volt végrehajtani a főparancsnokság utasításait a terület pacifikálása és az ellátási vonalak biztosítása érdekében. Az ügyésze védekezésre úgy reagált, hogy bemutatott egy dokumentumot, amely bizonyította. Richard nem csak kérvényezte, hanem engedélyt is kapott rendkívüli intézkedések bevezetésére az általa irányított területeken, túllépve a szokásos irányelveken. Különösen egy feljegyzést mutattak be, amelyben Richard azt javasolta, hogy egyes falvakat teljesen el kell pusztítani elrettentő példaként, hogy ezzel csökkentsék a partizánok támogatását a régióban. 5 napnyi kihallgatás után megkezdődött a tanúvallomások szakasza.
Egyik tanú a másik után, mészárlások túlélői, egykori koncentrációs tábori foglyok és konkrét atrocitások szemtanúi járultak a bíróság elé. Elbeszéléseik részleteiben pontosak és tartalmukban megrázóak voltak, és egy következetes képet rajzoltak a rendszeresített terrorról, amely tökéletesen megegyezett a bemutatott dokumentumokkal. Maria Gruzdova, a hatinyi mészárlás egyetlen túlélője, elmondta, hogyan gyűjtötték össze a német katonák az összes falubelit egy pajtába, majd felgyújtották azt. Halott anyám testével takartam be magam, mesélte. Hallottam, ahogy lelövik azokat, akik megpróbáltak kijutni a lángok közül. Tanúvallomása még a tárgyalótermet őrző szovjet katonák szemébe is könnyeket csalt. Ábrám Kagán, a Minszki gettó túlélője, beszámolt a Jekkeln alá tartozó tisztek által szervezett szelekciók folyamatáról. Néhány naponta teherautók érkeztek, emlékezett. A tisztek jobb vagy bal irányba mutattak. Csak később jöttünk rá, hogy akik balra mentek, azokat egyenesen a Trosztenecsi tömegsírokhoz vitték. Mihail Jegorov orvos, aki egy németek által lefoglalt kórházban dolgozott, leírta, hogyan adtak halálos injekciókat azoknak a betegeknek, akiket munkaképtelennek minősítettek, vagy hogyan szállították őket ismeretlen helyekre, ahonnan soha nem tértek vissza. Minden nap listákat kellett készítenünk, a betegek munkára való alkalmassága alapján kategorizálva, mondta remegő hangon. Azok, akik D-jelölést kaptak, még azon az éjjelen eltűntek. A tanúvallomások előre haladtával a vádlottak reakciói eltérőek voltak. Néhányan kifejezéstelen arccal bámultak maguk elé. Mások szándékosan kerülték a szemtanúk tekintetét. Páran, főként az alacsonyabb rangú tisztek, érzelmileg széthullani látszottak, ahogy az egyre sokasodó vallomások közvetlenül az általuk irányított egységekhez kapcsolódó rémtetteket írtak le. A per 7. napján, miután a dokumentum és tanúbizonyítékokat teljes egészében bemutatták, következtek a záróbeszédek. Az ügyészség, miután módszeresen összefoglalta a bemutatott bizonyítékokat, halálbüntetést kért valamennyi vádlott számára, azzal érvelve, hogy ennél enyhébb büntetés nem lehet arányos a szovjet nép ellen elkövetett bűnök nagyságrendjével. A kijelölt védők, tudván, hogy a bizonyítékokat lehetetlen megcáfolni, enyhítő körülményekre helyezték a hangsúlyt. A parancsnoki lánc nyomására, a totális háború kontextusára, és arra, hogy különbséget kell tenni azok között, akik a népírtó politikákat megalkották, és azok között, akik azokat a terepen hajtották végre. Végül az eljárás utolsó aktusaként a vádlottaknak lehetőséget adtak, hogy megszólaljanak a bíróság előtt. A többség megbánást próbált kifejezni, hivatkozva a felsőbb parancsok nyomására és a parancs megtagadás következményeitől való félelemre. Nyilatkozataik azonban előre betanult frázisoknak tűntek, amelyekből hiányzott a valódi meggyőződés. Egyedül Richard tábornok, végig megőrizve katonai tartását, tett eltérő nyilatkozatot. A hazámat szolgáltam az esküm szerint, mondta. Ha most emiatt kell meghalnom, katonaként elfogadom a sorsomat. Ez a próbálkozás, hogy méltóságot adjon szerepének, felháborodott morajlást váltott ki a közönség körében. A bíróság 1945. december 29-én reggel vonult vissza tanácskozásra. 6 órás megbeszélés után az ítélet egyhangú volt. Valamennyi vádlott bűnösnek találtatott a vádpontokban. 14 halálos ítéletet mondtak ki akasztás általi kivégzéssel, egy néma csendbe burkolózott tárgyalóteremben. Az ítélet kihirdetésekor néhány elítélt láthatóan elsápadt. 2 közülük segítségre szorultak az őröktől, miközben kivezették őket a teremből. A bíróság elnöke bejelentette. A kivégzés 3 nappal később, 1946. január 1-én lesz, a Minszki győzelem terén. A szimbolikus üzenet egyértelmű volt. Az új év egy nyilvános igazságszolgáltatási aktussal veszi kezdetét, amely lezár egy sötét fejezetet és egy új nyitányát jelzi. A megszállás évei által pusztított Fehér Oroszország népe számára ez a per és az ítélet az elszenvedett szenvedések első kézzel fogható elismerését és annak ígéretét jelentette, hogy a bűnök nem maradnak büntetlenül. Kivégzés a győzelem terén. 14 akasztófa a terror urainak. 1996. Január 1-ének reggele rendkívül hidegen köszöntött Minszkre. A hőmérséklet -30 Celsius fok alá süllyedt. A szélsőséges időjárás ellenére már a hajnali óráktól kezdve tömegek gyülekeztek a győzelem téren és annak környékén. A szovjet hatóságok, akik plakátokon és rádióközleményeken keresztül hirdették meg a nyilvános kivégzést, hatalmas részvételre számítottak.
Ám még saját becsléseik is alábecsülték a valóságot. Több mint 100 000 ember, köztük sokan távoli falvakból érkezettek, gyűltek össze, hogy szemtanúi legyenek azok felakasztásának, akik a megszállás éveiben hóhéraik voltak. A tért gondosan előkészítették az eseményre. A közepén egy speciális szerkezetet emeltek. Egy megemelt, téglalap alakú emelvényt, amely minden irányból jól látható volt. Rajta 14 akasztófa, 2 sorban, 7 hétnyi elrendezésben. Mindegyik akasztófa egy körülbelül 3 méter magas, függőleges fából készült oszlopból állt. Vízszintes keresztgerendával, amelyről csúszó csomóval ellátott kötél lógott. Minden akasztófa alatt egy-egy fa zsámolyt helyeztek el. A szándékosan durva kivitelezés a megszállás idején alkalmazott német rögtönzött akasztófákat idézte. Szimbolikus szimmetria, amely nem kerülte el a jelenlévők figyelmét. Az emelvény körül biztonsági zónát alakítottak ki a Vörös Hadsereg katonáiból, míg az NKVD egyenruhás és civil ruhás ügynökei keveredtek a tömegbe, hogy fenntartsák a rendet és megakadályozzanak bármilyen incidenst. A tér több pontján elhelyezett hangszórók közvetítették a vádak és az ítéletek hivatalos felolvasását, így a távolabb állók is követhették az eljárást. A szovjet hatóságok számára a nyilvános kivégzés sokkal több volt, mint egy jogerős ítélet végrehajtása. Ez egy gondosan megrendezett politikai és szimbolikus aktus volt, amely több közönséget is megkívánt szólítani. A helyi lakosság számára annak bizonyítéka, hogy a szovjet igazságszolgáltatás visszatért, és a belarusz nép ellen elkövetett bűnök nem maradnak megtorlatlanul. Az egész Szovjetunió számára az elszenvedett sérelmekért járó megtorlás és a rend helyreállításának üzenete. A külvilág számára pedig figyelmeztetés arra, mi vár azokra, akik a szovjet nép ellen bűnt követnek el. Délelőtt 10 órakor feszült csend telepedett a térre, amikor egy katonai teherautókból álló konvoj közeledett a központi börtön irányából. A járművek mintegy 50 méterre álltak meg az emelvénytől, többnyire a tömeg látómezején kívül. Csak az első sorokban állók láthatták, ahogy a halálra ítéltek, hátra bilincselt kézzel, NKVD őrök kíséretében. Leszálltak a teherautókról. A 14 férfi megkülönböztető jelektől mentes civil ruhában és mezítláb, a rendkívüli hideg ellenére is, amely szándékos megalázás jele volt, sorban haladt az emelvény hátsó részéhez. Bár betartották a minimális kivégzési protokollt, engedélyezték a búcsúlevelek megírását, és németül beszélő szovjet katonai lelkész biztosította a vallási támogatást. Semmilyen erőfeszítést nem tettek annak érdekében, hogy védelmet nyújtsanak számukra az időjárás ellen, vagy méltóságot biztosítsanak utolsó perceikre. 10-15-kor egy NKVD tiszt lépett az emelvényre, és a hangszórókon keresztül a tömeghez fordult. Hangja, bár felerősítve, de a primitív hangrendszer miatt torzítva szólt, miközben hivatalosan felolvasta a halálra ítéltek nevét, a vádakat, amelyekben bűnösnek találták őket, valamint az ítéletet. Az olvasás, amely minden egyes személyhez kapcsolódó konkrét bűncselekmények összegzését is tartalmazta, csaknem fél órán át tartott, miközben a tömeg csendben hallgatott. A hivatalos felolvasás után az elítélteket 3 csoportokban vezették az emelvényre, ahol először kerültek teljesen a tömeg szeme elé. A téren suttogás és egyre erősödő moraj kelt. Felismerés, gyűlöletteli kiáltások és néhány visszafojtott zokogás azok részéről, akik saját vagy családjuk szenvedésének közvetlen felelőseit ismerték fel. Elsőként az alacsonyabb rangú tisztek léptek fel, követve a tárgyalás során alkalmazott fordított hierarchiát. Karl Langut, hadnagy, akinek rekvirálási politikája több ezer civil éhhalálához vezetett, bizonytalan léptekkel mászott fel a lépcsőn az őrök segítségével. Arca, amelyet a rettegés torzított el, éles ellentétben állt a bíróságon mutatott bürokratikus közönnyel, amikor az adagolási kvótákról és logisztikai szükségletekről beszélt. Mellé lépett Hans Haltermann százados, a Trostenecsi tábor parancsnoka, aki mereven a földre szegezte tekintetét, kerülve a tömeggel való szemkontaktust. A harmadik férfi, egy híradós tiszt, akinek egysége megtorló faluégetésekben vett részt, láthatóan reszketett. Bár nem volt eldönthető, hogy a hideg vagy a félelem okozta. Az őrök az első 3 akasztófához vezették őket, ahol a zsámolyokra állították őket. Miközben egy tiszt újra felolvasta nevüket és vágyaikat, civil ruhás hóhérok a nyakukba helyezték a kötelet, a csomókat technikai precizitással igazítva. A parancsnok jelzésére a zsámolyokat egyszerre rúgták ki alóluk. A 3 test kilengésének látványa azonnali reakciót váltott ki a tömegből.
kollektív ordítás, amely a beteljesült bosszú és a halál fizikai valósága fölötti zsigeri, iszonyat keveréke volt. Szemtanúk később arról számoltak be, hogy Langut majdnem 2 percig rángatózott, mielőtt mozdulatlanná vált, míg Halterman szinte azonnal meghalt. Mindössze 5 perccel később, miközben az első csoport testei még mindig jól láthatóan lógtak, a második csoport halálra ítéltet vezették fel az emelvényre. Köztük volt Friedrich Jeckeln is, aki SS rangja és a belarusz zsidók kiirtásában játszott közvetlen szerepe révén az egyik legismertebb vádlott volt. Az első kivégzettektől eltérően Jeckeln megőrizte katonás tartását, egyenes háttal sétált a számára kijelölt akasztófához. Csak egy ideges tikkelés az állkapcsán árulta el a belső feszültséget a kontrollált külső mögött. A második csoport kivégzése azonos protokoll szerint zajlott. A zsámolyokra állítás, a kötelek elhelyezése, a vádpontok végső felolvasása, majd a zsámolyok egyidejű eltávolítása. Jeckeln teste, talán tekintélyes súlya miatt, erőteljesebben zuhant le. A kötél megfeszülésekor hallható csattanás villámként hasított végig a téren. Több szemtanú szerint halála különösen hosszadalmasnak tűnt, görcsös rángatózása több mint 4 percig tartott. A folyamat szigorú rend szerint haladt tovább. A harmadik csoportba hírszerzési és logisztikai tisztek tartoztak, akik neve kevésbé volt ismert a jelenlévők számára, de funkciójuk ugyanúgy kulcsfontosságú volt a megszállási és megsemmisítési rendszer működésében. Ekkorra már szinte kísérteties csend ereszkedett a tömegre, amely felváltotta a kezdeti kiáltásokat. A rendkívüli hideg és a sorozatos kivégzések pszichológiai hatása nyomán a bosszú újongása lassan ünnepélyes, szinte rituális igazságszolgáltatássá szelídült. Utolsóként a legmagasabb rangú tisztek álltak a bitó alá. Von Erdmannsdorf tábornok és végül Johann Richard tábornok. Utóbbi, a 267. gyalogos hadosztály parancsnoka és a vádlottak legmagasabb rangúja szimbolikusan is az eljárás csúcspontját testesítette meg. 58 évesen, őszhajjal és a körülmények ellenére is katonás tartással alakja a náci háborús gépezetet vezető professzionális német tiszt archetípusát idézte. Ahogy az utolsó szabad akasztófához vezették, annak a platformnak a végén, ahol már 13 beosztottjának teste lógott, Richard megőrizte azt a tartást, amit a per során is mutatott. Szemtanúk szerint még a kötelet is maga igazította meg, amikor úgy vélte, a hóhér nem helyezte azt megfelelően. Egy utolsó kontrollgesztus, amely még ellenségeit is megdöbbentette. Mielőtt kirúgták volna alóla a zsámolyt, Richard néhány szót mondott, amelyet csak a legközelebbi őrök és hóhérok hallhattak, de később több tanú is megerősítette. Így ér véget számunkra a háború. Nem volt benne nyílt megbánás vagy bűnbánat, csupán egy fatalista katonai megállapítás a végső vereség elfogadásáról. 11:45-kor, miután az utolsó elítéltet is kivégezték, a parancsnok hivatalosan bejelentette az ítélet végrehajtásának befejezését. A testeket még 1 órán át hagyták a nyilvánosság előtt, miközben a tömeg lassan elkezdett oszlani. Sokan, főként akik messziről érkeztek, hosszasan ácsorogtak még, csendben szemlélve azt, amit számukra a megszállás alatti évek szenvedéseinek szimbolikus lezárásaként éltek meg. A holttestek végső sorsa hivatalosan sosem került nyilvánosságra. Évtizedekkel később nyilvánosságra hozott dokumentumok szerint a testeket Minszk külterületére szállították, ahol jelöletlen tömegsírban temették el őket. Ez a szándékosan névtelen végtisztesség azt a célt szolgálta, hogy megelőzzék. A sírok bármilyen jövőbeli szimpatizánsok zarándok helyévé váljanak. Ugyanazon logika mentén, amelynek jegyében a szovjet hatóságok Hitler és más náci vezetők hamvait is titkos, ismeretlen helyeken szórták szét. A kivégzés azonnali hatása Minszk és egész Fehér Oroszország lakosságára összetett és mélyreható volt. Sokak számára, főleg azoknak, akik elvesztették szeretteiket, vagy személyesen is szenvedtek a megszállás alatt, ez egy régen várt igazságszolgáltatás volt, amely, bár nem tudta jóvá tenni a veszteségeket, mégis valamiféle lezárást hozott. Történészek által gyűjtött beszámolók szerint a jelenlévők között az enyhülés, a megtörtént igazság és az érzelmi felszabadulás érzése volt a leggyakoribb. Mások, különösen a háború alatt felnőtt fiatalabb generáció tagjai számára a nyilvános kivégzés a korszak brutalitásának folytatását jelentette, csupán megfordított szerepekkel. Egyes beszámolók a borzalom, embertelenség és még önkéntelen együttérzés érzését is említik a halál látványának hatására, függetlenül attól, kik voltak az elítéltek.
A szovjet sajtó széles körben tudósított az eseményről, a szocialista igazságszolgáltatás diadalaként és egy jövőbeli agresszorok számára szánt, világos üzenetként mutatva be. A Pravda teljes címlapját a kivégzésnek szentelte, olyan főcímekkel, mint beteljesült a szovjet nép igazsága, és Fehér Oroszország hóhérai megkapták büntetésüket. A holttestekről készült fényképeket cenzúrázatlanul közölték, vizuális bizonyítékaként azok végső vereségének, akik megpróbálták elpusztítani a szovjet nemzetet. Nemzetközi szinten megosztottabb volt a reakció. Bár a nyugati sajtó általában támogatta a háborús bűnösök elleni pereket, a nyilvános és látványos kivégzések némileg kényelmetlenséget keltettek. A The New York Times szükséges igazságszolgáltatásnak nevezte az eseményt, olyan módszerekkel, amelyek túlságosan emlékeztetnek magukra a nácikra. A London Times azt kérdezte, vajon valóban legyőzhető-e a barbárság saját módszereinek alkalmazásával? A szovjet hatóságok számára ezek a megfontolások másodlagosak voltak az esemény szimbolikus és politikai jelentőségéhez képest, különösen a háború utáni újjáépítés kontextusában. A minszki győzelem téri nyilvános kivégzés több célt is szolgált. Érzelmi lezárást adott a traumatizált lakosságnak, demonstrálta a szovjet hatalom helyreállítását, elrettentő precedens teremtett potenciális jövőbeli ellenségek számára, és, talán a legfontosabbként, beépítette a náci megszállás elleni ellenállást abba a hősi narratívába, amely a Szovjetunió háború utáni újjáépítésének alapját képezte. 1946. január 20-án reggel, miközben a városi munkások csendben lebontották az akasztófáknak otthont adó szerkezetet, a győzelem tér már megkezdte átalakulását emlékhelyé, amely az elkövetkező évtizedek során Fehér Oroszország egyik legfontosabb kollektív emlékezethelyévé vált. Az a föld, ahol a kivégzések történtek, végérvényesen nyomot hagyott a nemzet kollektív tudatában. Emlékeztetőül az emberi kegyetlenség szélsőségeire, és arra a mindig bizonytalan, mindig tökéletlen lehetőségre, hogy a szörnyűségek után mégis megszülethet valamilyen formája az igazságnak. Igazság vagy bosszú. A minszki per véres öröksége. A náci tisztek elleni minszki per és a nyilvános kivégzés több rétegű és ellentmondásos jelentéstartalommal bíró esemény volt, amelyet az elmúlt évtizedek során különbözőképpen értelmeztek. Az idő múlásával lehetővé vált a történések nyugodtabb és árnyaltabb elemzése. Míg akkoriban a szovjet hatóságok történelmi igazságtételként, addig egyes nyugati megfigyelők csupán bosszúállás látványos megnyilvánulásaként értékelték azt. Az első kérdés, amely felmerül a minszki per értékelésekor, annak jogi legitimitása. A nürnbergi törvényszékkel ellentétben, amely nemzetközi együttműködéssel és kifejezetten erre a célra kidolgozott jogelvek alapján működött, a minszki eljárást kizárólag szovjet joghatóság alatt folytatták le, a háború utáni szovjet igazságszolgáltatási rendszer keretei között megalkotott jogszabályok alapján. A per jogszerűségének védelmezői rámutatnak arra, hogy a vádlottak megkapták az alapvető eljárási garanciákat. Jogi képviseletet, a védekezéshez szükséges bizonyítékok és tanúk bemutatásának lehetőségét, valamint nyilvános és dokumentált eljárást. Az ítéleteket bőséges dokumentumok és szemtanúk vallomásai alapján hozták meg, így a formai szempontból mindenképpen jogszerűnek tűnt az eljárás. A kritikusok azonban megkérdőjelezik, hogy a vádlottak valóban esélyt kaptak-e a védelemre egy olyan közegben, ahol bűnösségüket kezdettől fogva adottként kezelték, és ahol az ítélet kimenetele előre eldöntöttnek tűnt. Az a tény, hogy minden vádlott ugyanazt az ítéletet kapta, függetlenül eltérő felelősségi szintjüktől, több történész szerint is arra utal, hogy az eljárás inkább politikai és szimbolikus célokat szolgált, mintsem szigorúan jogiakat. Anne Applebaum történész, a szovjet történelem szakértője így fogalmazott. A szovjet háborús bűnösök elleni perek, bár valós bűnökön és hiteles bizonyítékokon alapultak, elkerülhetetlenül átszőtte őket a szovjet rendszer logikája, ahol az egyéni igazságszolgáltatás gyakran alárendelődött a szélesebb politikai céloknak. Ez az értékelés egyszerre ismeri el az eljárás ténybeli alapját és annak politikai eszközzé válását. A szűken vett jogi kérdéseken túl a per mélyebb filozófiai dilemmákat is felvet az igazságosság természetéről tömeges atrocitások után. Lehet-e bármilyen büntetés arányos olyan bűnökkel, amelyek több százezer civil szisztematikus meggyilkolását foglalják magukban? Jelente valódi jóvátételt a kivégzés néhány elkövető számára az érintett közösségeknek?
Hol húzódik a határ a megtorló igazságszolgáltatás és a kollektív bosszú között? Michael Walzer, politikai filozófus szerint. Egy népirtás léptékű atrocitás után a konvencionális igazságosság elkerülhetetlenül elégtelen. Nem azért, mert túlzott, hanem mert semmilyen büntetés sem lehet arányban a bűn mértékével. E nézőpont szerint a Minszki perhez hasonló eljárásokat nem csak jogi normákhoz való viszonyuk szerint kell megítélni, hanem az szerint is, hogy képesek-e szimbolikus jóvátételt nyújtani a mélyen traumatizált társadalmak számára. A kivégzés nyilvános és látványos jellege különösen vitatottá vált. A szovjet hatóságok számára a nyilvánosság didaktikus és katartikus funkciókat szolgált. Kézzelfoghatóan jelezte a náci terror végét, érzelmi lezárást biztosított az áldozatok számára, és elrettentő precedenst állított. Ahogy Elai Drabkin szovjet ügyész fogalmazott, az igazságot nem csak szolgáltatni kell, hanem láttatni is, különösen, ha a bűnök is mindenki szeme láttára történtek. A kritikusok, például Timothy Snyder történész, viszont arra hívták fel a figyelmet, hogy azáltal, hogy a megszállókéhoz hasonló módszereket alkalmaztak, látványos nyilvános kivégzéseket, a szovjet hatóságok elmosták a morális határt a náci brutalitás és a saját igazságszolgáltatásuk között. Ez a kritika egy alapvető ellentmondásra mutat rá. Lehet-e az embertelenséggel úgy harcolni, hogy közben magunk is embertelenné válunk? A per értékelésének figyelembe kell vennie történelmi kontextusát is. Fehér Oroszország szenvedte el Európa egyik legbrutálisabb megszállását. Minden negyedik lakosa meghalt, több mint 600 falut teljesen elpusztítottak lakóikkal együtt, a főváros, Minszk romhalmazzá vált. Ilyen példátlan pusztítás közepette az azonnali és látható igazságszolgáltatás iránti társadalmi igény rendkívül erős volt. Ales Adamovics fehér orosz történész, aki tinédzserként élte át a német megszállást, így nyilatkozott. Azok számára, akik nem élték át a mindennapi terror éveit, könnyű utólag megítélni a büntetések szigorát vagy látványosságát. Azok számára, akik túlélték, a hóhérok nyilvános kivégzése csupán halvány visszvénye volt annak az igazságnak, amelyre a nép szenvedésének mértéke alapján szükség lett volna. A per hatása a fehér orosz kollektív emlékezetre mély és tartós volt. Ellentétben más európai országokkal, ahol a háborús bűnösök elleni eljárásokat többnyire nemzetközi bíróságok vagy megszálló hatalmak vezették, Fehér Oroszország maga bonyolította le az elszámoltatást széleskörű helyi részvétellel. Ez hozzájárult ahhoz, hogy a pert és a kivégzést beépítsék a nemzeti narratívába. Az ellenállás, a szenvedés és a megtorlás történetébe, amelyre a háború utáni nemzeti identitásépítés is támaszkodott. A szovjet korszakban a Minszki pert a nagyhonvédő háború hivatalos narratívájába illesztették, a szocialista igazságszolgáltatás példájaként és a szovjet elkötelezettség jeleként, hogy megbüntesse a fasiszta agresszorokat. Ezt a megközelítést emlékművek, megemlékező szertartások és oktatási anyagok is megerősítették, amelyek egyszerre szolgálták a történelmi emlékeztetés és a jövőbeli ellenségek elrettentésének célját. A Szovjetunió felbomlása és Fehér Oroszország 1991-es függetlenné válása után a per értelmezése bizonyos változásokon ment keresztül. Bár a nemzeti kollektív emlékezetben elfoglalt központi szerepe nem csökkent, a hangsúly eltolódott. A korábbi szovjet ideológiai megközelítés helyett inkább a fehér orosz nemzeti trauma válaszreakciójaként tekintenek a perre. A megszállás alatti különleges fehér orosz szenvedés és a lakosság rendíthetetlen ellenállása került a központba, fokozatosan háttérbe szorítva a szélesebb szovjet narratívát. Kortárs történészek, például Vladimir Adamushko kritikai újraértékelésbe kezdtek a perrel kapcsolatban, elismerve annak hiteles tényszerű alapját, ugyanakkor rámutatva problematikus aspektusaira is. A per gondosan dokumentált valós bűncselekményeken alapult, de lefolyását elkerülhetetlenül meghatározták a korszak politikai szükségletei, és olyan igazságfelfogások, amelyeket ma legalább részben megkérdőjelezhetőnek tartanánk. Ez az újraértékelés azonban nem csökkentette az esemény központi helyét a fehér orosz történelmi emlékezetben. A Minszki Nagyhonvédő Háború Állami Múzeuma egy teljes szekciót szentel a pernek, ahol dokumentumokat, a perről készült fényképeket, valamint résztvevők és megfigyelők tanúvallomásait is bemutatják. A nyilvános kivégzést nagyobb óvatossággal kezelik. Történelmi tényként ismerik el, ám nem közölnek grafikus képeket, ezzel is tükrözve a mai érzékenyebb hozzáállást, amely eltér az 1946-os tudósítások tudatos nyersességétől.
A kivégzések helyszíne, a mai minszki győzelemtér továbbra is a főváros egyik legjelentősebb emlékhelye maradt. Bár nincs külön tábla, amely pontosan megjelölni az akasztófák helyét, ez önmagában is jelentős hiányosság. A tér központi emlékműve és az örökmécses szimbolikus kapcsolatot teremt az 1946. januári eseményekkel, beépítve azokat a nemzeti szenvedés és felszabadulás szélesebb narratívájába. A posztszovjet korszakban született fiatalabb fehérorosz nemzedékek számára a minszki per megújult jelentőséget nyert az átmeneti igazságszolgáltatás, az emberiesség elleni bűncselekmények és a történelmi felelősségvállalás körüli kortárs viták tükrében. Dokumentumfilmek, történelmi regények és új tudományos munkák járultak hozzá a per bonyolultabb és árnyaltabb megértéséhez, történelmi kontextusában, ugyanakkor a nemzetközi humanitárius jog fejlődésének szélesebb keretei között. A per viszonyítási pontként is szolgált más. A kelet-európai átmeneti igazságszolgáltatással kapcsolatos vitákban a kommunista rezsimek bukása után. Az összehasonlítás a II. Világháború utáni elszámoltatási mechanizmusok és azok között, amelyeket nem alkalmaztak a kommunista rendszerek után. Jelentős reflexiókat váltott ki a történelmi igazságtétel folyamatosságairól és töréseiről. Vajon a minszki per jogos igazságszolgáltatás volt, vagy kollektív bosszú látványos bemutatója? A válasz minden bizonnyal mindkét értelmezés elemeit tartalmazza. Alaposan dokumentált, valós bűncselekmények alapján a per formális elismerést adott az áldozatok szenvedéseinek, és szimbolikus lezárást kínált. Ugyanakkor lefolyása a szovjet rezsim politikai szükségleteihez igazodott, olyan igazságfelfogás szerint, amely az egyéni garanciáknál fontosabbnak tartotta a nyilvános hatást. Ez a kettősség nem egyedi jelenség, hanem jellemző sok átmeneti igazságszolgáltatási folyamatra, amelyet extrém brutalitású konfliktusok után hajtottak végre. Ahogy Judith Shklar filozófus írja, az igazság és bosszú közötti határvonal mindig vékonyabb és átjárhatóbb, mint ahogyan azt szeretnénk elismerni. Különösen, ha olyan atrocitásokat kell megítélni, amelyek meghaladják a hagyományos erkölcsi és jogi kategóriáinkat. A minszki per valódi öröksége talán éppen ebben a visszafordíthatatlan bonyolultságban rejlik. Emlékeztetőül szolgál arra, hogy a tömeges atrocitások utáni igazságszolgáltatás mindig tökéletlen, mindig elégtelen, de mindig szükséges is, hogy a szélsőséges borzalomra adott válaszok elkerülhetetlenül a koruk erkölcsi és politikai feszültségeit tükrözik, és hogy az utókori nemzedékek valódi kihívása nem a történelmi eljárások feletti végítélet meghozatala, hanem az azokból levonható tanulságok alapján hatékonyabb és emberibb igazságszolgáltatási mechanizmusok kialakítása a jövőre nézve. Tiltott tanúvallomások, elhallgatott igazságok és eltemetett titkok. A minszki per kevésbé ismert aspektusai közé tartozik bizonyos tanúvallomások kezelése, amelyeket politikai okokból szisztematikusan elhallgattak vagy módosítottak. Maria Savickaja, egy ápolónő, aki német megszállás alatt működő kórházakban dolgozott, bizonyítékokat mutatott be arra vonatkozóan, hogy egyes helyi tisztviselők együttműködtek a zsidó betegek azonosításában és eltávolításában. Tanúvallomása túl problémás volt azzal az hivatalos narratívával szemben, amely a szovjet ellenállást egységesként mutatta be, ezért a nyilvános iratokból minden utalást töröltek a belarusz kollaboránsokra. Grigori Zsukov helyettes ügyész kiadatlan emlékiratai, amelyeket 2006-ban tettek közzé levéltári dokumentumok alapján, nyugtalanító részleteket tárnak fel a vádlottak fogvatartási körülményeiről. Zsukov szerint a 14 vádlott közül 5-nél egyértelműen kimutatható volt, hogy az előzetes kihallgatások során megkínozták őket. Mégis tudatos döntés született arról, hogy ne kérdőjelezzék meg az alkalmazott módszereket, mivel a per történelmi jelentősége elsődleges volt. Nem engedhettük meg, hogy eljárásjogi technikalitások aláássanak egy történelmi jelentőségű pert, írta Zsukov, rávilágítva az igazságszolgáltatás és a bosszúvágy belső ellentmondásaira. Egy különösen beszédes dokumentum, amelyet német katonai levéltárból szereztek vissza, arról tanúskodik, hogy Johann Richert 1944. februárjában kérte, hogy mentsék fel belaruszi parancsnoki beosztásából, mivel a civil lakossággal szembeni, túlzottan szigorú módszereket katonai szempontból kontraproduktívnak tartotta. A kérelmet elutasították, felettesei pedig fegyelmi eljárással fenyegették, hogy gyengesége miatt továbbra is kitartana álláspontja mellett. Ezt a dokumentumot, amely Richert felelősségét árnyalhatta volna, a szovjet ügyészség tudatosan kihagyta a per anyagából.
A per nemzetközi hatása jelentősebb volt, mint ahogyan azt általában elismerik. Argentínában, ahol ekkor már megkezdődtek a náci háborús bűnösök menekülési hálózatainak kiépítései, a minszki kivégzésekről szóló széleskörű sajtóbeszámolók felgyorsították a hamis személyazonosságok létrehozására irányuló erőfeszítéseket SS tisztek számára. Az argentin hírszerzés nyilvánosságra hozott dokumentumai szerint legalább 16 kelet-európai fronton szolgáló tiszt sietve elhagyta Európát a minszki képek láttán, attól tartva, hogy hasonló sorsra jutnak. A per megfigyelői között volt egy fiatal szovjet ügyész, Roman Rudenko is, aki részletes jegyzeteket készített az eljárásról. E megfigyelések jelentős hatással voltak későbbi szereplésére, mint a szovjet főügyész a nürnbergi perek során, ahol a minszki per alatt tökéletesített bizonyítékbemutatási és kihallgatási technikákat alkalmazta. A kivégzések technikai részletei, amelyeket a hivatalos jelentések elhallgattak, de az NKVD belső jelentései dokumentáltak, a folyamat hátborzongató professzionalizmusát tükrözik. Egy 3 főből álló különleges hóhércsapatot hoztak Moszkvából annak biztosítására, hogy a kivégzések hatékonyak és problémamentesek legyenek. A használt köteleket különleges oldattal kezelték, hogy ne fagyjanak meg az extrém hidegben, és hosszukat egyenként számolták ki az elítéltek testsúlya alapján annak érdekében, hogy a nyakcsigolya törése révén gyors halált okozzanak, elkerülve a hosszantartó fulladást. Az ítélet végrehajtásban résztvevő őrök tanúvallomásai szerint 3 elítélt megpróbált öngyilkosságot elkövetni a kivégzés előtti éjszakán. Friedrich Jeckeln egy vaságyából kiszaggatott fémdarabbal próbálta felvágni az ereit, míg 2 alacsonyabb rangú tiszt saját ruhájukból tépett csíkokkal próbálta felakasztani magát. E próbálkozásokat a külön elrendelt, folyamatos őrizet meghiúsította, amelynek célja az volt, hogy megakadályozzák, hogy az elítéltek elkerüljék a nyilvános igazságszolgáltatást öngyilkosság révén. Végső soron a minszki per és a náci tisztek nyilvános kivégzése egyszerre maradt meg a háború utáni igazságszolgáltatás történetének alapvető, de egyben ellentmondásos fejezeteként. Olyan eseményként, amely egyaránt tükrözi a borzalmas bűnök megbüntetésére irányuló jogos eltökéltséget, valamint azt a belső feszültséget és ellentmondást, amely minden kísérletet jellemez, amikor az emberiség a szélsőséges gonoszságra próbál válaszolni az igazság korlátozott eszközeivel.